Hello, beló, sziasztok! Üdvözlünk mindenkit a Karasó következő részében, mely egy kicsit mélyebb témát hoztam neked. És izgalmasabb is? Izgalmasabb is. Kicsit közelebb áll hozzád, biztos, ami nem más, mint HD Cartonnak a Hunting Adeline Macskelgér. Duológia. És ugye tudjátok, a csapból is ez a könyv folyik mai napig, mert hatalmas sikert aratott. Igen, hallottunk róla jót is, rosszat is, de én személy szerint most a te véleményedre vagyok kíváncsi. Mint ahogy mondtad, ez egy duológia. Milyen zsánereket találunk benne? Dark romance, szerintem ez látszik, viszont sok minden felfedezhető még benne. Szóval felfedezhető benne ez a stalker romance, ami más néven, amikor megszállott vagy valaki iránt, illetve pszichológiai románc is, igazság szerint, mert nagyon manipulatívak a karakterek benne. Mondanám, hogy van benne ugye fogság, de nem kezd el érezni a fogvatartója iránt semmilyen érzelmet, szóval ezért oda nem raknám. Mit gondolsz, ez a könyv mennyire feszegeti az erkölcsi normák határait? Hát igen, na ez feszegeti, szóval amikor olvasod a könyvet, az van a fejedben, hogy én ezt olvasom, és normális vagyok. Szóval, hogy nekem ez amúgy tetszik, én normális vagyok. Nagyon. Szóval szerintem ebben a könyvben az az igazság, hogy itt abszolút eldobod az erkölcsi normát, és eldobsz mindent, és csak élvezed a lapokat. Mert hogyha elkezded azt elemezni, hogy amúgy mi van tényleg leírva, és értelmezni, akkor rájössz arra, hogy amúgy ez egy mocsadék könyv. Igen. De viszont meg annyira jó, és annyira jó, hihetetlen a könyv, és hihetetlen az írónő, ahogy ír. Adeline és Zéd kapcsolata még szerinted belefér? Így, vagy ez már a... Nem, ez abszolút nem. Ez sötét romantika, nem véletlenül dark romance, ez már nem fér bele, ez nem egy normális kapcsolat. Szóval vannak benne olyan jelenetek, de hogy amúgy hihetetlen, szóval amúgy izgalmas, de hogy ez már nem. Itt azért én megjegyezném, ami nagyon-nagyon fontos, hogy ez a könyv, ez 100%-ig kitaláció, egy fikció, és nem való mindenkinek. Ha az érzelmi határod túlmegy a mocskosságon, mert nem tudom máshogy mondani, akkor ez nem biztos, hogy neked való könyv lesz. És szigorúan 18 év felettieknek ajánljuk. Viszont egy videó szembe jött velem a TikTokon, hogy... Szerintem ugyanaz a videó jött velünk szembe, amire gondolsz. Nem tudom. Hogy egy 14 éves lány olvassa a Hunting Adeline-t. Fiatalabb volt szerintem. Lehet, hogy fiatalabb, nekem 14 rémlik, viszont nagyon sokan kövezték, nagyon sokan bántották, az anyukáját is és a gyereket is. Én viszont kihangsúlyozom, hogy én nem ítélem el őket, és abszolút támogatom, mert valószínűleg olyan kapcsolatba áll az édesanyjával, hogy meg fogja tudni kérdezni, hogy anya, ez normális? Anya, ez nem normális? Szóval szerintem elolvashatja fiatalabb is, hogyha olyan szülő van, aki szintén olvasta a könyvet, vagy ha kérdéseit fel tudja tenni. Mert amúgy meg nagyon jó tanulságok vannak benne, viszont igen, ez fikció, szóval ez csak kitaláció és fikció. Beszéljünk egy kicsit a karakterekről. Zéd azért egy antihős. Abszolút, és emiatt azért húz arra is a zsánere, hogy antihős. Romantika. Igen. Mert igen, ő abszolút antihős. Ő azért az ő karaktere milyen szerinted? Számodra mi jött át így a... Szerelmes vagyok belé. Mi meglepő, hogy találtunk még egy karakter. Elég sok lesz. Igen, amúgy nagyon jó karakter, nagyon jól ki van találva az egész jelleme. Az, hogy végre egy olyan ember, és olyan férfi karakter, aki nem csak hobbiból gyilkolászik, és nem csak azért, mert ehhez van kedve, hanem nagyon komoly dolgok miatt gyilkolászik, és nagyon komoly cél érdekében gyilkolászik, mégpedig az olyan embereket öli meg, aki gyerekeket vagy nőket bántalmaz.
Szerintem ez zseniális, hogy egy ilyen húzás. Igen. Viszont van neki is egy kis bibi az agyba oda bent, hogy az Adeline-t ő nagyon komoly szinten zaklatja. Tényleg a zaklatója lesz, de ettől függetlenül akkora szíve van, ami a második részben kiderül, hogy mennyire érzelmes ember, és mennyire mellette tud lenni Adeline mellett, és hihetetlen, hogy fogja a kezét. Mindenben, főleg úgy, hogy azért Adeline nagyon kemény dolgokon ment keresztül. Igen. És akkor el is érkeztünk ahhoz, hogy Adeline, mint karakter. Az első könyvben te hogy jellemeznéd, és mi az, amiben nagyon sokat változik a második könyvben? Hát nekem amúgy nagyon nagy karakter Adeline, mert ugye író. Igen. És a képzelet ereje sokkal nagyobb, mint egy átlagembernek. Ő ennek ellenére ugye, hát ő nagyon élvezi Zédet. Hiába fél tőle és retteg, de ő élvezi ezt a macska-egér játékot. Hát én is élvezném az ő helyében, mert hogy érthető. Mert hogy ez ilyen dolgokról ír, és közben meg a szeme előtt van. Hát meg ami nekem feltűnt, az az, hogy igazából ő hiába zaklató, őt sose bántja. Tehát, hogy ahhoz képest, hogy egy ijesztő, mert ezt azért lássuk be, azért csak megijed az ember, mégis érez valamiféle biztonságot. Igen. Ő nagyon, szerintem az első részben nagyon ilyen heves vérmérsékletű volt, nagyon ment a céljaira, valamilyen szinten távolságot tartott Zétől, de közben meg magához is húzta. Igen. A második rész szerintem fura ezt mondani, mert nyilván már elég idős, mert nem egy 18 évesről beszélünk, de nagyon komoly dolgon megy át. Szóval ugye tudjuk, hogy elrabolják. És ott ő olyan szinten megváltozik, és olyan szinten magába roskad, de mégse. És itt jön a csavar, hogy amilyen dolgokon ment keresztül, ő nem bolondul meg. Nyilván sok idő kell neki a második részben, hogy magához engedje Zédet, meg úgy az egész életet visszafogadja, viszont, és itt jön az megint, hogy Zéd olyan szinten mellette van, és annyira türelmes, megértő, hogy egyszer csak azt veszik észre, hogy visszatért Adeline. Igen, szépen le lett hozva. Gyönyörűen le lett vezetve ez az egész, és végre nem az van, hogy megbolondul időközben, és akkor úristen, hanem tényleg látszik a változás. Hogy visszatér oda, ahonnan elindult, mert ő egy nagyon jó karakter, egy erős karakter, ő tudja, mit akar, tudja, hogy miért él, szóval, hogy nem egy bizonytalan személyiség. És önmagában ez a duológia milyen érzelmeket váltott ki belőled? Ha egyáltalán kiváltott? Mert brutális. Szóval brutális faltam a lapokat, és azt éreztem, hogy még, viszont. Itt jön az a dolog, amit most már úgy beszélek róla, hogy igen, elolvastam a teljes sztorit, amikor kijött, én egyből rohantam a könyvtárba, és egyből hoztam ki, viszont én a második résznek az első részét, amikor az Adeline-t elrabolják, én azt a részt így megfogtam, és így átlapoztam. Beleolvastam, első 3 oldal, nem bírta a lelki világom. Azóta már rengeteg Dark Romance-t olvastam, ami ilyen nagyon kemény téma, és most már azért bírom. Edződtem, az az igazság, és most már nagyon jól élvezem, és akkor onnantól kezdve olvastam el újra. Viszont most, mielőtt megbeszéltük, hogy ezt a videót fogjuk hozni nektek, elolvastam újra, és már el tudtam olvasni, eszméletlen. Szóval, hogy úgy le lett írva, mintha ott lettem volna én is. Adeline-nal sírtam, nevettem, sírtam, ami neki fájt, az nekem is fájt. Szóval ez tényleg egy érzelmi hullámvasút ez a könyv, és ez a nő zseniális. És az az igazság, hogy most spoilerezek egy kicsit. Ugye az írónőnek több könyve is van, és én most fejeztem be azt a című könyvét, hogy Fáj. Na hát az is egy hullámvasút volt, arról is hozunk majd videót, illetve ugye van ennek még egy harmadik spin-off regénye, ugye a Sátán Parkja, illetve van még a Hol van Molly, ami nagyon fontos szerepet fog betölteni,
mert ugye tudjátok, hogy a második részben Adeline abból merít erőt, illetve olvas egy ilyen napló bejegyzéseket, ami nem más, mint Molly. Szóval nagyon kemény szinten tudja a szálakat forgatni az írónő, hihetetlen, amilyen stílusba ír, obszén, ez egész mocsok, úgy, ahogy van, viszont eszméletlen. Egy igazi dark romance. Ez a dark romance. Hát írni tudni kell. Mindenképpen. A történet mennyiben játszik rá a veszélyes kapcsolatok romantizálására? Tehát, hogy mennyire próbálja az írónő elhitetni azt, hogy ez lehet romantikus, ez lehet szép. Abszolút, az egész történet erről szól. Tehát attól függetlenül, hogy mennyire veszélyes veszélyes, akkor már ott romantika van, amúgy már ott megtört, hogy tényleg Zéd megy utána, és Zéd hogy áll mellette, ott már megtört. Ott már hiába dark romance, mert dark romance, ott akkor is akkora érzelmi szál van, hogy ez eszméletlen. És gyönyörűen lehozza a könyv, hogy bontakozik ki az érzelem a dark romance-ra is. Oké, lehet egy kicsit mocskos, egy kicsit sötét, viszont még mindig ott van, hogy a jellemük fejlődik, és a szerelmük is. Szóval, hogy szerintem ezt tökéletesen lehozza. És a könyvnek azért van egy ilyen melankólikusabb hangulata. A para? Igen. De vajon egy para a könyv? Igen. Főleg ahogy le van írva eleve az a ház, ahol lakik Adeline, és tudja azt, hogy olvassa, hogy a mamájával mi történt, és úristen ugyanazon megy át. Szóval ez igen, igazság szerint dark romance, de azért beraknám azért a thrillerbe is egy kicsit, mert igen, benne van a thriller szál. Szóval ez nagyon nehéz bekategorizálni amúgy, és hát ijesztő az ház. Én nem maradtam volna ott, azt tuti. De író. Mondjuk igen. Író, de és a kíváncsiságja hajtja, és igen. Én ott maradtam. Hát ezt tudjuk. Nekem ezt én vártam volna, hogy valaki találjon meg. Valaki jöjjön. Igen. Azért lássuk be, hogy Zéd az első pillanattól kezdve kicsit olyan ijesztőnek tűnik. Számodra? Számomra mindenképpen. Tehát mindenképpen, akkor mondjuk én nem értem meg, nekem nagyon jó volt. Para volt, de nagyon jó volt. Mi volt ez a pillanat akkor neked, amikor elkezdted megérteni Adeline-nek a vonzalmát? Első pillanattól értettem a vonzalmát. Ja? Első pillanattól megértettem a vonzalmát, mert a kíváncsiság. Az, hogy konkrétan eleve az van, hogy Adeline próbálkozik ugye a akkori cimbiével valamit csinálni, és akkor jön a kopogtatás. Szóval ez para, tényleg beszarsz, de úristen, mindig ott van, és mindig ott van, és mindig... Szóval, hogy a kíváncsiság hajt, én meg amúgy is olyan természet vagyok, hogy nagyon kíváncsi vagyok, szóval én ugyanúgy lettem volna szerintem, mint Adeline. Hát nem tudom, amikor én olvastam, és a szél meglendítette kint a falgat, akkor nem mondom, hogy szívben jött rám. Olvasom, és egyszer csak így nem tudom, a szél játszik, szóval én egy kicsit megijedtem. Jó, de azért azt tegyük hozzá, hogy neked talán ez az első komolyabb dark romance-ed. Igen. Én azért... Nem az utolsó, teszem hozzá, de hogy igen, ez volt az első olyan. Majd kik fogod magad képezni, mert hogy igazándiból... Nem tudom, most még összepisíltem magam. Mondom, nekem az a rész, a második résznek az első része, az nagyon betett először, utána már nem, szóval már amúgy meg simán elolvasom, és azt mondom, hogy ez a hol van Molly, ez jelenleg nálam van, és ugye most fogom majd olvasni, és esküszöm, hogy rágom a körbemet, hogy olvasom a könyvet, csak közben meg még pótolok, szóval, hogy így nehéz, de hogy én imádom az írásmódját. Ez a könyv azért erősen játszik a félelem és a vonzalom kettősével. Abszolút. Volt olyan, ahol azt érezted, hogy a hidegráz is, esetleg ez már túl sok? Megint csak azt tudom mondani, hogy a második rész első része. Amikor Adeline-t elrabolják, de amúgy, amit Zéden művel, jó, voltak benne ez a pisztolyos jelenet, igen. Halálig, hatalmas. De az az igazság, hogy én olvastam már nagyon beteg könyvet, és ráadásul ez magyar írónős könyv, szóval, hogy én nekem ebben, amikor a szerelem beteg, és nem elrabolják, hanem a szerelmi szál beteg, hát én azt bírom. Tehát én bírom, nekem a gyomrom is beveszi, néha így szoktam mondani, hogy úristen, ez nagyon beteg, de hogy amúgy én ezektől nem borulok ki. Mondom én, ez a elrablás dolog, ez amikor a nőket erőszakolják, rákényszerítik, ez nekem sajnos ezt tesz be.
Ez mondjuk szerintem az nőként azért igen. Ott inkább. Az első könyv utolsó oldala azért eléggé egy nagy csattanóval zárult. Ugye erről beszéltünk is már, de amikor befejezted az elsőt, így azonnal késztetést éreztél arra, hogy na most nekem most azonnal kell. Persze én úgy hoztam ki a könyvtárból, hogy első könyv. Szóval én erre már felkészültem, mert sokszor járok így. Egyből nálam volt, mert tudtam azt, én jártam már úgy könyvben, hogy az első rész nálam volt, a második, majd a második, és akkor így fogtam a könyvet, és már csapkodtam volna a földhöz. Abszolút, mert nem tudtam a folytatást. Szóval én ezt megelőztem, mind a két könyv így volt, és akkor mutatom. Első vége, oké, hol a második, és akkor második, és így tök jó volt. Tehát akkor felkészültél. Én abszolút felkészültem rá. Jó. Nem bírtam volna, szóval úgy összességében, hogyha kéne egy ilyen ajánlást mondanod. Aki szereti a saját határait is feszegetni, és meg akarja azt látni, hogy a maszkon túl mi van, illetve, hogy az emberi manipuláció meddig ér el, annak ez a könyv tökéletes. Illetve nagyon szépen hozza ez a könyv azt, hogy ha elsőre azt gondolod a szeméről, hogy ő egy elmebeteg, biztos, hogy nem az. Hogy nézzünk a dolgok mögé, és lássuk meg azt, hogy kinek mi jár a fejébe. Én ezt tudnám mondani. Akkor igazából majd hagynám, ezt is hozta neked ez a könyv, tehát ez volt a tanulsága idézőjelesen ennek a könyvnek. Igen, abszolút nekem ezt hozta, hogy tényleg első pillanatban ugye nekem is megfordult a fejembe, hogy ezért egy beteg állat. Igen. De ahogy közeledett, ott volt, rájöttem, hogy hoppá, ő mégse olyan. Viszont Adeline-ről se az első lapokban tudtam, hogy nagy humora van, meg hogy belevaló csaj, nem gondoltam, hogy ennyire belevaló. Meg hát a ház is olyan. Kinyitod a kaput, és mint egy varázsházba mennél. Szóval, hogy semmi nem az, aminek látszik. Igazság szerint. Hát köszönöm szépen. Én már köszönöm. Szerintem ennyi is lettünk volna. Több social média felületen is elérhetőek vagyunk. Iratkozzatok fel a csatornánkra, tudjátok, rengeteg tartalommal készülünk még nektek. Írjátok meg kommentbe a véleményeiteket, nagyon kíváncsiak vagyunk rá, és arra is, hogy mit szeretnétek legközelebb. Addig is olvassatok rengeteget, sziasztok! Szép napot nektek!